Hello, hello, sziasztok kedves barátaim, én Jani vagyok, és ez a Maja Games, köszöntelek benneteket. Itt tartunk a Victoria Gameplay ö, játékunk 13. részénél, ahol az előző részben sikerült a... hogy hívják okat? Na, kinézte a csatornát, hogy hívják ok? Vallásosok, ez az, köszönöm. A vallásosokat kitaszítani a kormányzatból, cserébe visszatértek a vidékiek, csak hogy ne legyen egyszerű a dolgunk. Így törvényekben most a választásos bürokráciát vezetjük be, elvileg nem fog ellenállni neki senki. Szóval addig is legalább valamivel haladunk, hát ha a belpolitika az egy kicsit másképp ö, változik majd. Jó, az intézményeinkben ugye a hivatásos rendőrség és a magán birtoklás van jelenleg csak meg, tehát se TV, tehát se egészségügy, se iskolai rendszer nincs még, szóval van még mind dolgozzunk így Magyarországon. Gyertek, tartsatok velem, nézzük, hogy lássuk meg, hogy is alakul majd így ez az alternatív történelem. No, hát mellettünk itt szegény oroszokat már igen durván foglalják itt a brit és ómáni, vagy brit és török szövetség így a háborúban, szóval kíváncsi leszek, hogy ennek mi lesz a vége. Elvileg már mindenki is békét kötne, bár még a törökök még mindig bírják egy kicsikét. Szóval ők még nem szeretnék elfogadni a békét, de hát szegény Omán és szegény Oroszország az már igazából már kiszállna a buliból. Jó, építkezésekben, közben menjen tovább az idő, építkezésekben éppen egy bútorgyárat rakunk még össze, és akkor úgy döntöttem, hogy mindenhol legyen most már végre egy egyetem, hogy mert mégis csak miért nem. Viszont pénzben nagyon nem állunk jól. És ugye az előző rész is talán az volt, hogy lendítsük fel a gazdaságot, ehelyett 2 millióról 3,5 millióra nőtt az államadósságunk. Szóval, hát nem feltétlen állunk jól anyagilag. Na, a beterjesztés első időszakának a végéhez érünk, bízom benne, hogy elkezdik majd most már jobban tárgyalni, vagy megírni ezt a törvénymódosítást, tehát átlép a második szintre. Jaj, de jól néz ki Magyarország. Így, hogy az előző részben tudtuk csökkenteni a horvátoknak az autonómiáját, így még inkább jobban néz ki. Na lássuk, az értelmiség az nagyon kiáll a választásosok mellett. Jó, hát igazából nincs aki ellenezze, szóval inkább kapjon az értelmiség egy kis bónuszt. Valaki elfogadta, a dánok elfogadták a britek felkérését, hogy az ő power blokkjukba belépjenek. Így a britek megint egy kicsit jobban, tehát még jobban megerősödtek. Na, hogy áll a piac? Lássuk, miből van hiányunk. Vasból hiányunk van, amikor építkezünk, szerszámból hiányunk van. A bútort azt most fogjuk normalizálni, ami azt jelenti, hogy akkor vasat, szerszámot, ruházatot, azt még mindig építhetünk. Akkor kattanjunk rá a vasbányákra, és hol lenne profitáló? Alföldön. Nagyon. Felvidéken, meg Alföldön. Mondom Alföldön, meg Felvidéken. Úgy. Oké. Vasunk az még lesz. Akkor mi kellett még nekünk? Már el is felejtettem. Szerszám és ruhaipar. Jó. Szerszám, Felvidék. Mehet oda egy, és ruhaiparból a horvátok azok, de ott nincs képzett munkaerő. Nem baj, kapnak a horvátok is egyet. Méne. Sőt, kap egyet Szlavónia is. Mert méne. Így, hagy haladjon csak az építkezés. Na, közben a befektetőink elkezdtek egy
egy gabona mezőt felhúzni. Ezek szerint arra is szükség van. Jó, így legalább nem csökken olyan durván a pénzünk. Jó, egyetemek azok készülnek, nagyon jó, és akkor utána mehet a vas dögivel. Hú. Nagyon elverik őket. Na, franciák, nektek elvileg nem lejárta. Nem, még mindig nem. Semmit se. És még mindig csak 2 Szicíliával tudnánk akkor ezek szerint kokettálni. Hát, tudjátok mit? Jobb, mint a semmi. Jövök egyen, mit szólsz? 67%, tessék, szövetség. 2 Szicíliával. Benne is van. Nagyon jó. Osztrákok, franciák. Juhu. Érdekes egy fejlemény lesz ez, hogyha mondjuk az osztrákok meg a franciák nekem jönnek. Na, mi van itt ezzel a háborúval? Még mindig nem? Most már a törököknek is azért esik rendesen. Britek. Hát pedig már a briteket se támogatják otthon. És ha nem ártana befejezni, azt mondják. Na, hogy áll az autonómia? Hát ez menjen lefele? Mindenféleképpen. Értem. Tehát itt elbohóckodhatok ezzel az egésszel. Most én ezt nem tudom, hogy a játéknak ez egy hibája-e. De én ezzel azért nem értek egyet, mert ha jól emlékszem, akkor nagyjából a 60 büntipontért behúzhattam volna egész Horvátországot abba a háborúba. Most meg 31 büntipontot kapok, és még ráadásul diplomáciai játékot is fogok ezen kezdeményezni. Persze ők itt visszaléphetnek. De nem. Tehát valahogy én ezzel így nem értek egyet. Ők meg nem csípnek engem, hát persze nem csípnek engem, mert csökkentettem az autonómiájukat. És én mindig nem tudok létrehozni hadihajókat. Mit kéne még nekem ahhoz tenni, hogy nekem itt hadihajók legyenek? Ezt egyszerűen nem értem. Tehát tényleg nem értem. Port. Igen. Igen, és ezt miért nem lehet? Én miért nem rakhatok ide? Ez lenne az, hogy akkor ugye a hajótoborzás, ugye ez a szárazföldi, ez meg pedig a tengerészeti. Na, átment a következő fázisba a törvényünk. Hurrá! Gyerünk egyetemek, épüljetek, szépüljetek. A technológia meg hagy szóljon. Ez micsoda? Majd azt is kikutatjuk. De lehet, hogy a nitroglicerinre fogunk rámenni, bár mondjuk, ha már úgy is terjed, akkor méne. Jó, akkor ezt, oké. Sport, plusz 10 presztízs. Megint egy kis nacionalizmus. Vagy akár ez. Nem rossz ez se. Ugye a kamerától kaptunk eventből egy kis bónuszt. Jó, hát egyelőre akkor jók vagyunk így. Jó, oké, az egyetemek úgy néz ki, hogy mindenhol elkészülnek. Tudunk-e veletek valami olyan jó dolgokat kötni, hogy mondjuk odaadjátok nekem a kikötőtöket. Miért nem? Mert a miénk, azt mondják, azért. Nem hiszem, hogy nem jutok ki a tengerre. Pedig ezzel szenvedek már szerintem 3 rész óta. Jó, az életszínvonalunk az viszont növekszik. Ezt nagy örömmel látom, mivel a piacunkat azért kezdjük rendbe vágni. Jó, a vas mikor majd beindul, akkor az jó lesz, sőt, lehet, hogy én ezt a szerszámüzemet így előre rakom, és az is lehet, hogy inkább még egyet rakok le belőle,
Na és hol rakjak le belőle? Észak-Erdélybe azt mondja. Oké. Akkor legyen Észak-Erdélyben. Horvátok, Szlavónia, horvátok, Észak-Erdély. Tudod, akkor Észak-Erdélyben legyen még egy. Hoppá! Mínuszba mentünk. Hát de még azt mondja, hogy még mindig van. Plusz 12. A nemzet hangja, ha jól fordítom. Plusz 20 presztízs. Az igen. 5 évre. Na, hát ezt köszönjük, játék. Jó, ott az oroszok már nem osztják meg a technológiájukat. És... ez micsoda? Nagy esőzések vannak? Mert vannak nagy esőzések itt a délvidéken. Vannak nagy esőzések, és ugye ez rontja a termést. Hoppá! Törökország elindított egy diplomáciai játékot Egyiptom ellen, szeretné visszaszerezni még egy kis területét. Na, ki érdekelt benne? Hát, nagyon úgy néz ki, hogy senki. De miért akkor vége lett a háborúnak? Vége lett a háborúnak, hoppá! És itt mi történt? Mert azt viszont nem láttuk, ti figyeltétek? Mert én viszont lemaradtam, mindegy, valaki látta, akkor írja már meg, legyen kedves, hogy mi történt, mert most én így hirtelen nem tudom, hogy ezt így honnan szedjem elő, pedig kíváncsi lettem volna a végére, de van egy olyan sanda gyanúm, hogy ez fegyverszünettel ért véget. Jó, most a mozgalmakkal nem kell foglalkoznunk, ezekkel se kell foglalkoznunk. Jó, van szövetségünk, függetlenségünket garantálják. Osztrákokkal egy barátkozós lobbing. És a magyar forradalom. Nekem ez miért van még meg? Nekem ez miért van még meg? Én már azt hittem, hogy ez rég eltűnt. Igaz, hogy itt van a szemem előtt, de hát még csak most vettem észre. Magyar honvédség, igen. És a 12 pont. Radikális legyen hatalma, és 75 fölött legyen a legitimáció. És akkor szétszedik. És az intervention-t is bele... Aha, tehát akkor így tudnám jól bevezetni. Hát a radikális az nem igazán lesz hatalmon, mert ő egy tradicionalista, ő egy liberális, ő is liberális. Hát csak is kizárólag liberális emberekeim vannak. Na, valakivel tudjuk javítani a kapcsolatot, mert jó sok pontunk van jelenleg. Hát, nem feltétlen, ahogy nézem. Tehát úgy nincs olyan érdemi, akivel úgy lehetne. Szóval akkor maradjanak meg ezek a bónuszok. Rivalizálni rivalizálhatnék, de igazából nincs úgy értelme. Na, evangélizálni tudnám. Növelhetném a pénzt. Na. Miért nem tudod nekem odaadni? Hát ez egy nagyon érdekes kérdés. Na hát, ha akkor innen. Pénzt lehetne növelni. Mi azt jelenti, hogy adnék kell. Jó, hát szegény horvátoktól most nem veszek el többet. Na, közben. Törökök. Ez visszaléptek? Vagy átadták? Nem, átadták. Együttamiak visszaléptek. Azt mondták, hogy tudjátok mit? Jó, legyen. De én nem akarok most háborúzni. Na. Mi újság van itt? Igen. Ó, az nagyon jó. Ez kell nekem. Ez kell nekem. Úgy veszítsenek csak itt az erejükből, mert nagyon nem szeretném már őket. Őket se hatalmon látni. Amerika meg Mexikóval kezdett el pofoszkodni. A franciák meg investálnak Marokkóba. Na, micsoda nagy hírek.
Azt mondja, hogy mínuszba vagyok, hát persze, hogy mínuszba vagyok. Jó. Ez elkészült. Jó, nagyon remélem, hogy a vasunk az elkezd szépen lejjebb ketyegni, mert azért már... De miért? Miért megy még mindig följebb? Hát most építettem föl, nem? Perzsia javítja velünk a kapcsolatot. Úgyhogy mert már 3-at építek egyszerre. Jó, és hogyha visszaállnék erre, akkor plusz 4-be lennék. Na hát meglátjuk, hogy akkor most tényleg megindulunk-e véglegesen az államcsőd felé. Vagy ki tudjuk felvidéken maxolni a dolgot. Elvileg... Ó, hát van itt aztán munkanélküli, meg mindenki. Szóval... ez muszáj lenne. A papír az egyáltalán nem drága, hála az égnek. Jó, a szén az bírja. Jó, oké. Igazából itt a fő alapvető dolgokból vagyunk elmaradva. Ez itt a nagy problémánk nekünk. Hájjaj. Nem tudom, ez a pénz ez egyre jobban csökken. Na, államadósság. Röpke 6 millió font. Nem olyan vészes az. Gondolják a magyarok. És most mi van itt? Jó, hát boldog vagyok. Oké. Jó, Brazíliába is játékező új Granadát kezdik el pofozni. Egyiptom Hedzájba befektet. Van egy új lobbing. Oké. Jó. Na, mi újság van itt? Radikális mozgalom kapna egy kis bónuszt, vagy egyáltalán ne kapjon bónuszt. Most hogy állnak ezekre? Még jó, hogy bezártam őket. Radikális mozgalom. Hát... jó, kapjatok, aztán majd kiderül, hogy mi van. Atmoszférik. Nagyon jó, 5 évre kapunk szénből, vasból, légből és szulfurból plusz 33%-kal több nyersanyag bevételt. Na hát ez jó hangzik viszont. Na, végre valami jó hír is. Na, hogy áll a vas ára? Nagyon jó. Jó, oké, normalizáltuk a vasat. Nagyon úgy néz ki. Most már csak a szerszámot kell még normalizálni. És akkor utána elvileg egész jók vagyunk. Na, a franciák létrehoztak egy új power blokkot. Nagyon jó. Hát ők különcködnek. Hát különcködjetek. Jaj, még mindig akkor is annyira szép. Tényleg. Hogy állnak? Jó van, mennek lefele. Szépen, lassan, komótosan. Úgy még egy szerszámgyárat nekiálltak a befektetők is csinálni, amit ráadásul az egyik cégünk épít. Na, ez egy jó hír. Bocsánat, csak ittam. Na, moldávoknak havasa a földnek csökkent az autonómiája, ők már ugye nagyon zöldek. Olyan török zöldek. Na, mi újság? Lassan pedig muszáj leszek megállni. Kellene vasút is. De ahhoz kéne acél is, hogy azzal be tudnánk talán indítani a gazdaságunkat. Hát ez mínuszos lenne. Acélműhely, hát igen, mert mi sehol nem használják. Akkor viszont vasút. Vasút, adózás. Adózás. Jó.
Délvidékre miért raktam? Délvidékre nem akartam. Úgy. Na, hova kell? Úgy oda. Oké. És infrastruktúra. Szén és motor. Francia-brit rivalizálás. Megkezdődött. És akkor vasút. Na mi lenne, hogyha első körben raknánk mondjuk Dél-Erdélybe? Elkezdenénk összerakni. És azt hiszem Dél-Erdélyben van a lead, így van. Jó. És akkor szépen merre kössük be. Hát akkor ezt így bekötjük vasúttal. Elvileg számít az is, hogy tényleg minden tartományban van-e. És előtte, utána kéne nekünk acél. Na, hol a legjövedelmezőbb? Észak-Erdélyben. Észak-Erdélyben. És Észak-Erdélyben miért? Azért, mert itt van 2 vas. Igen. Itt meg van 4 vas. Itt meg van majd 4 vas. Jó, hát akkor az acélműveket akkor azt mondjuk, hogy Észak-Erdély. De miért Észak-Erdélyt mondja? Vas. Vas. Ja, azért, mert ott van, ha? Jó. Oké, akkor acél. Motor. Motorból pedig, hogyha az acélt így gyártjuk, akkor motorból mi kell hozzá? Acél kell. Hát akkor lehet, hogy itt kéne elkezdenünk akkor Észak-Erdélybe a motoroknak a gyártását is. Azt mondja, hogy felvidéken nagyon jó. Hát nem tudom. Lehet, hogy azt fogom csinálni, hogy akkor acélt rakok ide is acélt, meg rakok ide is motort. Tehát felvidék és Észak-Erdély lesz úgymond a nehéziparunknak a kezdete. Meglátjuk, hogy mit tudunk ebből így tényleg összerakni. De ezeket megcsináljuk. Azt amúgy sárt néhány kormányzatit megcsinálni, mert ha nem lesz, és ugye a törvényt bevezetjük, aminek pont most jött az új eventje, és azt mondja, hogy liberális mozgalom értelmiségnek, vagy lojalisták, jó, nem értelmiségeket és liberális mozgalom, az teljesen jó nekünk. Ez úgy tökéletes lesz. 46% a nullára, tehát ugye 25% adózást el fogunk veszíteni. Most ezzel lehet, hogy tényleg végleg lábon fogom magam lőni gazdaságilag, de bízom benne, hogy ez nem így lesz. Az életszínvonal az szépen lassan ketyeg felfele, a lakosságunk hála az égnek növekszik, viszont rettentően sok radikálisunk van, de hogy azt mondja, hogy csökken? Jó, annak örülök, hogyha csökken. Hát a GDP-nk az szépen lassan, komótosan mászik felfele. Gyarmatosítás. Hát igen, a britek belevágtak elég keményen a dologba. Hát igen, most már 58-ba járunk. Szóval elég keményen belevágtak a dologba. Na, egyelőre foglalkozunk magyar földdel. Pénzbe hogy járunk? Most már elestünk 8-al, tehát hogyha lezárnám az építkezéseket, akkor ez így ennyi lenne. Mindegy, a textilüzemeket, azokat megcsinálom. Ajjaj. Bajba leszek. De az a baj, hogy muszáj vagyok építkezni, tehát egyszerűen rettentően muszáj vagyok. Muszáj vagyok erősíteni. Na, mikor lesznek választások? Választások 60. szeptember 29-én lesz, az azt jelenti, hogy még hát bő másfél év múlva lesznek a következő választások. Most már nagyon bízom benne,
hogy mondjuk az értelmiség megerősödik annyira, hogy itt a vidéki farmereket most már őket is kitessékeljük a kormányzatból, mert ha ez nem sikerül, akkor tényleg még nézhetjük itt egymást a következő 2 részben is valószínűleg, hogy egyszerűen nem tud az ember tovább jutni. Hát itt jön be a játéknak úgymond a hátránya, hogy ugye muszáj az érdekcsoportokkal lavírozni, attól függően, hogy ugye mit szeretnétek az adott nemzettel játszani, tehát érdemes ezekre odafigyelni. Hát 60 az még messze van, szerintem a gazdaság nem fogja kibírni, és mondom még egyszer, csak ismételni tudom magam, hogy ha bevezetjük a törvényt, már pedig be fogjuk vezetni ezt az új választásos bürokrata törvényt, akkor tényleg lábon fogom lőni magam, ezt mehetünk az államcsőd felé. Végül is annyira nem vészes, hogyha belegondoltok, Röpke 10 évre ad igen gyönyörű módosítókat, ami igazából jóformán egy gyarmatéval lesz egyenlő, szóval ha belegondoltok, annyira nem is vészes. Na, próbáljuk meg ezt a gazdaságot tényleg rendbe vágni. Jó, lett egy újabb kereskedőközpontunk a befektetők által, ennek nagyon örülünk. És ezt megint a cég csinálja, most tényleg cégek. Tehát nagyon építkezel az utóbbi időben. Mi lenne, hogyha így kapnál ilyen privilégiumokat, monopól helyzetben? Azt nem kell. Már mondjuk neked Trade Center, ez is van. Jó, oké. Neked mi van? Értem. És akkor ez mi? Az nem kell neked, ez mi? Ez se kell neked, gyanúsítani meg nem tudsz. Szóval hát akkor te így maradsz. Oké. Na, britekkel mi a helyzet? Ők érdekeltek az amerikai háborúban? Tehát beszálltak Mexikó mellé, és most Amerikát ütik. Az gyönyörű. Az indiai társaság, vagy indiai terület. Ebben egy gyönyörű nagy háború van. Hát mondjuk Amerika elgyalogol Mexikón, ahogy látom. A britek közben a gyarmatosításban is nagyon érdekeltek. Hát igen, velük kéne valahogy úgy összehúznunk a dolgokat, hogy jó legyen. Na, Rubinek Ferenc visszavonult a szakszervezetek éléről, az új vezetője ennek az érdekcsoportnak Mihalovics Dániel, aki úgy szint egy liberális ideológiát folytat, tehát elődjét nem meghazudtolva folytatja a szakszervezet vezetését, és Baros Bertalan meghalt, elvileg kivégezték. Vagy jól értelmezem, jól fordítom? Remélem, hogy jól fordítom. Ceyloni kapitalista revolt. Na, mi történt? Nincs támogatása az osztrák barátkozós lobbingnak, szóval. Hoppá, az értelmiségek most már nem befolyásosak, ezáltal deaktiválódott pár dolog. Hát roppantól örülök neki. Csiha! Na, most értünk el oda, hogy tényleg haladhatunk az államcsőd felé. Na, itt kell elgondolkodni azon, hogy érdemes-e kivárnunk és hazavágni az országot 10 évre. Hát játékmechanikailag azért ez nem feltétlen lenne célszerű. Avagy megpróbáljuk megfogni a dolgot. De ezt már lehet, hogy a következő részre fogom nektek hagyni, hogy meglássuk, hogy mit csinálunk belőle. Na most, hogyha leállítom, tessék, leállítottam az építkezést. Nézzük meg, hogy akkor mi van. Ugye veszítem az adót, mert nem szedek be elég adót. Nem szedek be elég adót. 8000-et nem szedünk be, hát hogy a viharba csináljuk? Aha, értem a probléma jellegét, akkor
akkor előfordulhat, hogy még nem leszünk államcsődbe, hanem ezeket nagyon gyorsan összerakjuk, ezeket a kormányzati épületeket, és akkor elvileg be tudjuk szedni az adót, és ha lezárjuk, akkor vissza tudunk csökkenni. Na lássuk, mínusz 25 000, azt mondja. De azt a 8000-et azt nekünk be kell szedni mindenféleképpen, mert adót elveszíteni nem oké. Na, itt közben fölöttünk itt az Észak-Galícia, Galícia, kik vagytok ti? Galícia Lodomériába egy radikális forradalom tört ki, liberálisok ráadásul, na hát mi újság van? Tehát teljes mértékben minden politikai csoportosulás felkelt. Ki van itt? Senki. Érdekes. A játék egy kicsit meg van zavarodva valószínűleg. Plusz 10% presztízs, mert kikutattuk a sportot. Igen, azt jelzi itt, hogy oké, terjed valamelyik technológia. Na, közben technológia, mert ő is mindjárt megvan. Hadászat. Hát hajózással nem tudunk foglalkozni, mert az nekünk egyáltalán nincs most sajnos. Igen. Hát akkor a nitroglicerinre rákattanunk, mint robbanóanyagra. Na. Adózásunk rendben van? Most már így? Nagyon bízom benne. Jó, van, rendben lesz, ha minden igaz. Na jó, ezt a kormányzati épületet építsük föl, aztán nézzük meg, hogyha leállítom, akkor tényleg jó lesz-e. Az idő az még telik. Na, és 2-be vagyunk. Na hát itt innen fogjuk folytatni, hogy megéri-e most ezzel itt bohózkodni, vagy menjünk inkább államcsődbe. Sőt, tudjátok mit, hogyha úgy van, akkor írjátok meg nekem kommentbe, légy szíves, hogy ti mit gondoltok erről az egészről. Remélem tetszett, amit láttatok, nekem mára ennyi volt. Valószínűleg pénteken, nem mondok most már időt, valószínűleg pénteken ebéd után, tehát kora délután lehet számítani majd streamre. Nem ígérem meg, hogy lesz, elég sok dolgom van aznap, szóval nem biztos, ha visszaérek időbe haza, akkor valószínűleg egy-két rész erejéig láthattok, de ez nem feltétlenül biztos, más nem csekkoljátok ilyen délidő után, 1-2 óra környékén, pedig mondtam, hogy nem mondok időt, hogy már az élő meg van ennyitva. Jó, örülök, hogyha velem vagytok, tartsatok velem a következő részre is, és aki még nem tette meg, az legyen kedves, iratkozzon fel a csatornámra, nehogy lemaradjon az új fejleményekről, vagy akár TikTokon is be tudtok követni, ott is vannak ilyen kis mini promó videók, igaz, itt a Youtube-on is láthatjátok őket. Nagyon van, szép délutánt kívánok mindenkinek, akkor valószínűleg majd pénteken. Addig is legyetek jók, hisz tudjátok, Maja Games, mondj igent egy kis kikapcsolódásra. Na, sziasztok!